mintha két szarva és patája lenne Magyar Péternek, a 4x-2/3 után, akkor is ő rá szavaznék. Tényleg le kellene mondanunk egy picike szuverenitásról? Magyar Péter szerint igen. A Vox Populi legújabb adásában kijöttünk az október 23-ai gyűlésére, hogy megkérdezzük a szimpatizánsait, ők mit gondolnak. Szerinted van-e, ahol még Magyarország engedhetne mondjuk a szuverenitásából, és ez nyilván az Európai Unió felé kellene, hogy irányuljon. Hogyan látod ezt a kérdést? Hát nehéz, mert az Európai Uniónak is megvannak a saját érdekei, Magyarországnak is megvan, a jelenlegi kormánynak is megvan jelenleg az érdeke. Mint magyar állampolgár szerintem, nem nagyon kéne már lemondani semmilyen szuverenitásból, ez így bőven elég. Már ami a jelenlegi helyzet. Az, hogy ezekről most európai parlamenten belül viták vannak, viták zajlanak, vagy itthon is nyilván, ez így működik, de szerintem nem kéne. Jó, de Magyar Péter úgy nagyjából túl sok mindenben nem értek egyet. De ez Magyarországnak kell engednie bármilyen helyzetben a szuverenitásából? Szerintem nem, hogy mindig a magyar érdeket az, ahogy nekünk fontos, azt kéne szem előtt tartani. Egy nagyon pici szuverenitásról le kellene mondani ahhoz, hogy egyébként a magyar emberek megkaphassák ezeket az uniós forrásokat. Gazdaságilag egy olyan... Azt szeretném, hogyha Magyarország, mint egy kis ország, egy nagyobb szövetkezethez tartozna. Elfogadnánk a szabályaikat, betartanánk a szabályaikat, és ezáltal előnyre tennénk szert. És ha már lemondás, természetesen azt is megkérdeztük, hogy Magyar Péternek le kellene mondania a mentelmi jogáról. Szerinted Magyar Péternek élnie kellene a mentelmi jogával, vagy nem? Azért le kéne mondania, de az, hogy most mikorra... Nem tartom feltétlenül annak tisztességesek az, hogy nem áll a bíróság elé. Az, hogy megvédeni egy igazát, aznak jobban örülnék. Aha. Aktuálisan, az, hogy ennek mennyi aktuálisan, lehet, hogy 5 év múlva fog bíróság elé állni, hogyha a magyar választópolgárok nem fogják újból megszavazni. Ha még egyszer megszavazzák LP képviselőnek, akkor meg megúszza a végén még. Most így, ahogy te leírtad, ez alapján nyilvánvalóan nem jó dolog, hogyha egyébként egy, nem tudom, ez egy büntetést érdemelne, vagy következményekkel kéne, hogy járjon, és csak azért nem fog járni, mert neki mentelmi joga van. Az ellenzéki összefogás is egy jó ötlet volt. Reméltem, hogy össze tudnak fogni a pártok. Ez egy kicsit bizonyíték is lett volna arra, hogy társadalomként vagyunk képesek működni itt az országban. Hát mindenki lenyelte a békát. Az ellenzéki összefogás tulajdonképpen azon bukott el, én úgy gondolom, hogy lehet, hogy egy túlságosan egyenes embert választottak vezetőjüknek. Ez a mentelmi jog dolog, ez a telefon dolog, ez ugye ezzel indult, igen, az egész. Igen. Minden nap történik ezer ilyen, nem? Tehát most szerintem, én így gondolom, tehát ez most tényleg akkora nagy dolog, vagy nem tudom, tehát most valaki, most elveszem valaki a telefonját, és bedobom Dunába, az mitől lopás? Ha ilyet valaki csinál, az önnek belefér? Persze, bőven. Mármint, hogyha most valaki elvenni az ön telefonját és beledobná. Hát de ne, ok nélkül nem vehetik el, de okkal elvet. Ha bele fotoznék a pofájába embereknek, úgyhogy többször is mondják, hogy hagyjam abba, akkor elvehetik. Akkor ezt megteheti. Megteheti, ez az egyik. Kettő, még azt akarom mondani, hogyha két szarva és patája lenne Magyar Péternek, a 4x-2/3 után, akkor is ő rá szavaznék. Szóval, hogyha megtörtént az, hogy valakinek elvette a telefonját, és az beledobta a Dunába, akkor ebben az esetben ön szerint jogos az, hogy olyan mentelmi jogával szeretne kibújni a felelősségre vonás alól? Nem hiszem, hogy ez egy normális dolog. Tehát, hogy alapból oda el kell jutni, hogy el kell venni valakinek a telefonját. Elképzelhető, hogy személyi jogokat sértett, aki őt ott videózta. Elképzelhető, hogy a rendőrségi intézkedést nem volt képes Péter megvárni, és ezért úgy gondolta, hogy majd ott önbíráskodik, ami szerintem nem egy jó dolog. De Magyar Péternek nem csak a mentelmi jogával kapcsolatban sikerült botrányt kialakítania, hanem a testvéréhez köthető túlározott szerződések is további kérdéseket vetnek fel. Nem ismerhetjük az ő családi körülményeit. Hát nem ismerhetjük, hogy a felesége által, a körülményei által milyen szinten volt ő, hogy mondjam,
belevonva be az egész rendszerbe. Nyilván ellenkezhetett volna, valószínűleg senki nem tartott pisztolyt a fejéhez, hogy elvállalja ezeket a pozíciókat. Nem tudom, ez úgy gondolom, ez hiba volt. Hát ezt nem most csinálta, hanem amikor még a kormánypártnak dolgozott. Vagy hát az általa vezetett államigazgatásban, vagy nem tudom pontosan, hogyan lett lényebb járt. De az, hogy akkor ezt csinálta, arról te hogyan vélekedsz? Ez nem egy jó dolog, hogy ezt csinálta. És... hát semmi. Ilyen esetben is erre mondom azt, hogy főleg itt Magyarországon, hogy mindenhol igyekeznek az emberek a hozzátartozóikat, barátaikat közel tartani, mint előbb is mondtam. Erre semmilyen garancia nincsen. Ez talán a külvilág felé láttatni akarja, meg láttatni fogja majd esetleg, olyan pozícióba kerül, hogy ő foglalkozik ezzel, viszont soha nem fog ez megszűnni. Az mindenképpen látható, hogy a korábbi rendezvényekhez képest egyre kevesebb embert tud összeszedni Magyar Péter egy-egy rendezvényen. Az azonban éppen ebből az eseményből látszott igazán, hogy zömében a korábbi ellenzéki kemény magot sikerült megszólítania. Ha neked is eleged van az átlagemberek véleményét nagy ívben mellőző értelmiségi megfejtésekből, és szívesen hallanád inkább az utca emberének hangját legközelebb is, akkor most iratkozz fel a csatornára, hogy biztosan találkozzunk.